Nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit, visszatértünk a Balatonparkra, illetve mi Budapesten vagyunk, itt vesszük fel a szövegeket, de a Balatonparkos adás fog jönni ezen a héten. Audi, ahogy mondtuk nektek, az első 10-be szerettünk volna mindenféle autóból hozni. Audi egy olyan, ami volt egyébként már Kakucson, és ott nagyon-nagyon pozitív meglepetést okozott nekünk. SUV RSQ8, és van rajta egy csodálatos menő kipufogó rendszer, amitől kicsit még jobb a hangja. Ez lesz a mai menü, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Ahogy a felvezetőben is utaltam rá, urak, ez az RSQ8, ez Kakucson olyan SUV időt ment, ami megzavarta az Audi listát is egy kicsit, megzavarta az SUV listát, meg a lelkünket is megzavarta nagyjából. Ott tényleg nagyon meglepően pozitívat ment. Hogyan vártátok azt, hogy a nagypályán is menjen, hiszen amikor szerveztük az autókat, nagyon sokáig gondolkoztunk azon, hogy SUV-t érdemes-e odahozni, hiszen tudjuk, hogy fékigényes a pálya. Én két modellt nagyon vártam. Elektromossal szeretnék nagyon gyors pályán menni, meg SUV-vel. Ez a kettő. Igen, Jani elfelejti már mondani, mert az első adásokban mondta, hogy ő mennyire fél azért mindig. Igen, tehát hogy ez... Hát jó, de volt arról szó, hogy jön egy Play is. Na, attól féltünk, mint a tűztől. Ahogy kiderült, hogy lehet, hogy lesz egy olyan, én nem aludtam jól. Tehát azért, amikor 250-ről kell venni egy féket, ami vagy van, vagy nincs. Ami nincs fék, igen. Tehát, hogy... Szóval igen, nagyon vártam. Ettől függetlenül a Kakucson barom jó volt vele menni, de ugye ez teljesen más. Tehát, hogy annyira a másik véglet ez a pálya, hogy persze baromi erős, bár most is meglepett egyébként, amikor mentünk, hogy atya úristen, hogy ezt... De nem tudom, ezeket a mostanában, amit 600 lóerősnek mondanak, azt úgy mindig meg kell szorozni valamennyivel, és akkor így, hogy biztos nem 600, az hódziher. És igen, hát hogy mivel ott is ugye egy ilyen SUV rekordot ment, gyakorlatilag itt is az lett a dolga, hogy akkor egy színidőt állítson fel. Nem tudom, mi lett az idő, tehát valószínűleg sikerült is, de azért voltak is vele gondok, de ezt majd később. Csabi, Audi, tudjuk, hogy a kormányzással van neked általában gondod, hogy nem nagyon érzel visszajelzést a más márkákhoz képest. Ha visszaemlékszel egyébként ennek a köridejére, meg a körére Kakucson, ott ezt nem szívtad annyira, vagy hogy mondjam, azt mondtad, hogy ez az Audikhoz képest is egy nagyon jó Audi. Igen, abszolút, és ezt továbbra is tartom. Azért emlékeztek még, amikor volt a Touaregből is volt a V8-as dízel, az is iszonyatosan jól ment, megdöbbentően, ugye ezekben a futómű is az a legjobb futómű, ami ezekhez kapható már, tehát most itt is megdöbbentő volt az az érzés, hogy ez a hatalmas test ez nem dől, nem mozog össze-vissza, hanem egyszerűen elfordul. Kakucson is nagyon élvezetes volt ezt az autót vezetni. Oké, a tulaja az úgy belakja az autót, és úgy vannak benne hangok. Tehát bármerre nézel, valami kis apró valami van. És azok, ahogy így mozognak, repkednek jobbra-balra, ez egy Tehát van fluktuáció a kocsiban. Van, ez egy ilyen érdekes aláfestést ad, de ez nem zökkent általában ki, úgyhogy Kakucson nagyon nagy élmény volt, és én vártam, hogy itt mit fog tudni. Hozzátéve, hogy próbáltam ezt a pályát még XM-mel is, ugye mikor készültünk a BMW rendezvényre, most már tavaly BMW rendezvényre, ugye az XM-ről is szólt az a rendezvény, és hogy akkor még felmerült, hogy esetleg menjünk-e pályán vele, vagy csak közúton, vagy mit csináljunk, és akkor én lementem egy XM-mel, és mentem két kört körülbelül a pályán vele, hogy nézzük meg, hogy viselkedik. Aztán végül közúton mentünk vele. szóval de őszinte. Szóval igazándiból, hát nem azért, de rájöttem, hogy azért ilyen 2+ tonnás autónak ez a pálya ez nagyon gyékolja akár a fékek, ez megterhelő, igen, tehát kibírja, de azon az autón is éreztem, hogy oké, most 2 kört simán lement, tehát gond nélkül, de azért ez fékigényes, meg minden, tehát amikor itt tényleg meglendítjük azt a 6-700 lóerővel,
iszonyatosan megy, de hát azt meg is kell állítani, és 2 kört simán kibír. Tehát én nem tapasztaltam úgy semmit, csak ezt ugye nekünk a rendezvényre azért egy egész napra kellett, jövünk, megyünk, új vendég beül, kiszáll, egyből megyünk, szóval na ott elkezdtem aggódni, hogy ez necces lesz. Az RSQ8-nál Kakucson minden oké volt, úgyhogy azt gondoltam, hogy ez is úgy fog alakulni. Nézzük meg Csabi körét, mert volt mire utalnia. Progén Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Na most, hogy megvan a kör, a nézők csak azt láthatják, hogy alapvetően minden rendben van. Csak mi ugye tudjuk azt, hogy ahogy lejöttél a körről, ugye van egy melegítőkör, és utána lenyomtad az éleset, és be is szóltál a rádióban, hogy most azonnal kell egy hűtőkört csinálni, mert hogy már füstöl a fékje. Ez az alaphelyzet, aztán lesznek még kérdéseim. Elmondom azért gyorsan, hogy az idő alapvetően egy igen markáns 1.38.904, tehát mondjuk a M5 tuninggal majdnem lépést tud tartani, tudjuk, hogy annak a második szektora már gyengült, de egyébként például egy Giulia QV-nál ez jobb idő. Igen. Tehát, hogy alapvetően ez egy igen markáns idő a jelenlegi listánkban, nyilván a jelenlegi listánk még nem annyira vad, de hogy az, hogy már másfél, vagy hát egy lassabb és egy gyors kör után füstölőfékkel jöttél vissza, az meg azért nagyon mutatja, hogy amit jeleztél, az elő tud fordulni, hogy itt a fékek nagyon megterhelődnek. Igen, hát ez így van, és ezzel volt azért egy kis probléma, és ezért is jeleztem, mert nyilván célgyes vége, semmi gond. A tribün mögötti, amikor az 5-ös kanyarhoz fékezünk, ott már azért feltűnt, hogy egy picit úgy érzem a fékpedálon, hogy picit puhul, akkor utána a sikánhoz, ahogy fékezünk, ott már határozottan éreztem, hogy már kormányt húztad magadra? Igen, megáll, de hajjaj. És utána ugye még egy gyors rész van, hát csak a leggyorsabb. A leggyorsabb. Azt elnyomtam, gondoltam, hát mindegy, majd valahogy átgurulok ott a bukótéren. Ez főleg egy SUV-val. Hát. Igen, a kavicsány, mi az? Na mindegy, de ott már rendesen puha volt a fékpedál, tehát hogy igen, itt a fékkel volt némi gond ilyen szempontból, pedig a legjobb fék van rajta, ami létezik, meg minden, de egyszerűen az autó iszonyatosan gyors. Tehát, hogy nagyon erős, egyébként a vezetési élménye a méretosztályához képest megdöbbentően jó, tehát tényleg iszonyatosan jól fordul, és brutális, ahogy az úton fekszik, és kanyarodik, és mintha egy ilyen
felpumpált gokárt lenne szinte, de olyan jó nagyra fújt gokárt. 2,5 tonnás gokart. Igen, szóval hogy iszonyatosan jól megy az autó, a fékkel volt egy ilyen kis küzdés, és azért is mondtam, hogy akkor én most gurulok, mert így nem adom oda Janinak, hogy vissza se hült. Rajtolja nyugodtan! Jó volt veled, János! Igen. Úgyhogy ennyi tűnt föl. Nem tudom, hogy például autópályázásnál ez mennyire zavaró mondjuk adott esetben, ha valaki ezt használja. És mondjuk németeknél sok nagy fékezés, sok nagy fékezés, az hogy bírja, hogy nem bírja. Hát itt most azért mi hamar elértünk a teljesítő képességének a határáig. A másik érdekes információ, amiről még nem beszéltünk, hogy azért a szakításnak 220 km/h-val mentél, ami szintén a listánkban. Ugye 25-tel ment mondjuk az M3 Touring, a Taycan ment pont 220-at, tehát hogy a C63 S Cabrio is 220-at, tehát hogy ez a szám is nagyon afelé mutat, hogy hiába a nagy doboz, azért ő a kis laposokkal fölveszi a versenyt. Hát emlékszel, nem tudom megvan-e, de mikor ez az autó kakucson ment, ugye akkor már a tulajoknak adtuk azt a kérdőívet, tudod, hogy miért vette ezt, meg mit szeret benne a legjobban, stb. És ennek a tulaja mondta, hogy hát kellett egy családi autó, és azt szereti benne, hogyha elmennek a haverokkal autózni, akkor ezzel sem marad le. Így van. Hát ezzel sem marad le. Igen, és ez bebizonyosodott. Igen. Csak mondjuk ne fékigényes helyre menjenek. Olyan helyre menjenek, hogy csak kanyaron. Közel kerül a barátaihoz. A nézők a korábbi, nem tudom melyik autónál volt, de a korábbi egyik adásnál többen kommentelték, és feltűnt nekik, hogy Csabi 200 fölött vakargatja az orrát, és ez nagyon vicces, ezt írták. Viszketett, igen. Na, ennél a körnél, remélem Roli majd kinagyítja és belevágja, itt konkrétan, amikor kifordulsz a 4-esre a tribün mögé, az egyenesben valószínűleg van egy hívásod, vagy egy SMS-ed, mert az órára így ránézel, 190-nél, és folytatódik a kör. Akartam kérdezni, hogy ez, tudom, hogy egy autóversenyzőnek nem akkora probléma, de az utcai sofőrök ezt hogy éljék meg, hogyha van a csörgés, ki kell egyenesíteni a kormányt, vagy még a kanyarba is rá lehet nézni? Nem, utcai sofőr előre nézzem, meg mi is előre nézünk, de ott semmi dolgom nem volt, mert nyomom a gázt, az autó megy magától. Azt ennyi. Tehát ennyi, persze. Tudtam, hogy még a féktávig van annyi idő. Van egy-két másodperc. Nem, akkor még csak gondoltad, hogy van idő. Kiderült, hogy hamarabb van a féktáv. Igazából azt kapta meg Zsombitól az üzenetet, tudod, hogy fékez! Jön a féktáv. Igen, gondoltam, megnézem, mikor fogok megdögleni. Kiütöttük a kocsit, és aztán visszaküldtük, hogy János is menjen egy kört. Na, Jánosom, te azért csúszkáltál elég sokat, 2 megcsúszás is volt a körben, viszont az időeredmény az igen közel van, hiszen 1.38.776-tal te nyertél, 1,3 egyébként a különbség, és megint nagyon érdekes, hogy
Az első szektorban a megcsúszásainak köszönhetően valószínűleg Csabi gyorsabb fél másodperccel, viszont azt a felet meg visszahozod a második szektorban, pedig a végsebességed 1 km/h lassabb, tehát a kanyarokban szedted vissza. Milyen volt egyébként maga a kör? Hát figyelj, mindenki erre vágyik, hogy úgy üljön be egy ilyen 2,5 tontás Bonstromba, hogy azt mondják neki, hogy a fék az úgy vigyázzál. Lehet, hogy nincs. Kicsit elpuhult. Jó, hát végül is. Jó, úgyhogy minden féktávot ilyen puhábbra vettem, és az látszik is szerintem a külső felvétel, hogy nem bólint akkor át az autót, tehát kicsit begurulós lett. Cserébe azzal próbáltam kompenzálni a kört, hogy ugye nagyon jó hajtás benne, hogy ahol lehetett, én ezt a 600 plusz lóerőt próbáltam már minél hamarabb rászabadítani az útra. Ebből lett a 2-es kanyarba ez a mindenféle. És érdekes módon, mondtam is utána Csabinak, hogy olyan, mintha tehát kanyarba azért már nem szeretné azt, hogy mindent rászabítasz, mert mint az egész így szorult van minden, utána próbáltam nagyobb szögekbe inkább menni, hogy inkább szép legyen a kigyorsítás, nem a szűkeket erőltetni. De az volt a furcsa tényleg, hogy az összes kigyorsításon viszonylag hamar lepadlóztam, és a kocsi arra ment. Tehát, hogy érzed, hogy a kaszni az, hogy ki szeretne szakadni valahova és elmegy, de a 4 kerék meg tol arba az irányba, úgyhogy egy nagyon furcsa élmény ezekkel menni. Főleg úgy, hogy iszonyat gyorsan felgyors, ugye mind a kettőnk rajtja, ha látjátok majd a felvételt, tehát ez a úristen, az egész autó ilyen kilövési, igazából 2 szárnyat kéne még kinyitani, és akkor az egyes kanyar már fel is szállhatnánk, eléri azt a sebességet egyébként. Egyébként most nem ide tartozik szigorúan, de pont ezt kompenzálva, hogy így hátradőjön az autó, most a néhány Porsche-ban már van olyan új opcionális futómű, hogy előre dönti magát. Nem úgy, mint a Tesla, hogy befeszüljön hanem akár fékezésnél kicsit hanyat, gyorsításnál előre, hogy még elférjen több, csak szólok, hogy ez még semmi. Szép jövőkép. Ez még semmi. Igen. Úgyhogy szerintem abból adódott. Pont egyébként a legutolsó kanyar szerintem annyira nem sikerült jól, ott volt az, hogy szerintem már kicsit túl... A legutolsó kanyaron lesz majd a kérdésem. Igen, tehát hogy túl gyorsan estem be, és utána sokára tudtam így jó erős gázt adni, mert azt hiszem, hogy egy picit, mintha bele is öblítettem volna még a végén, mert nem akartam kiesni. Tehát odáig már úgy hogy mondjam, küzdködtem, hogy mekkora gázt adjak úgy, hogy még azért ne a hajtást se teljesen tegyük tönkre, meg ugye ott már tudod, ez a bekanyarodtam, jó van, és akkor most jön az a féktáv, hogy tuti nem fog megállni, de el kell nyomni a célig, mert addigra már nekem is gyakorlatilag mindig a sikánnál érzed először, hogy a fék akkor itt most ennyi volt, és tudod, hogy van még egy. Ez egy olyan jó érzés. Igen, tehát amikor megvan az utolsó nagy kanyar, a 10-es, akkor rólatok nem lemegy a teher, hanem akkor jön az adrenalin, hogy hát már ott tudod, hogy végig kell nyomni, és utána meg kéne állni. És ugye az volt ebben a kocsiban a különös varázs, hogyha azt néztük volna, hogy mondjuk a 10-es kanyar után az első 150 méterbe mennyivel mész, akkor szerintem gyorsabb, mint itt a listában, akik végül előtte végeztek, csak utána azért pofán vágja azt a szembeszél, mert azért tényleg egy hatalmas nagy felület. Tehát ott már kicsit örültem, hogy mintha kezdene csökkenni a gyorsulás, de hát még így is tudod, lenéztem, hogy ez már tuti 2-10 felett lesz, és mi lesz ebből, és ugye nem is tudtam bemenni, meg nem is akartam széttaposni, tehát éreztem, hogy puhul, inkább elmentem egyenesen. És akkor az a jó, hogy tényleg az aszfaltozott bukótér a Sikámban, az pont olyan irányban van, hogy ott simán át lehet szánkázni, de azt hiszem utána mentem én is még egy hűtőkör, hogy a kocsi életben maradjon, és úgy éreztem, már nem csak a féknek kell, hanem úgy mindennek jól esett, hogy azért nem szereti ezt se, a 2,5 tonnával a szűk kanyarokba lepadlózod. Arra megy persze, de azért nem ezt tervezték szerintem a fejlesztőménetek, hogy biztos sok család úgy fog menni, hogy a 600 lóval csak ilyen szűk derékszögeket padlógázom. Ha már Csabinál megszúrtuk azt, hogy órát néz, akkor a 10-es kanyar kijáratánál János viszont pakolászott, ez ugye, amire Csabi utalt, hogy tele volt a cuccal a kocsi. Nem tudom, hogy a rádióért nyúltál el, de hogy nem vártam meg a kigyorsításnál, meg kanyarba valami kiugrott a gesztitartóból? Hát valami, hát igazából tényleg, ahogy Csabi visszautalt rá, tehát amikor elindultam, egyrészt hogy a gyorsulási érzét volt, ami nagyon meglepett, meg az, hogy vajon mi van a csomagtartóban, a kesztyűtartóban, a könyöklőbe és az ajtó zsebben. És akkor ezt így összekeverted a 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, tehát hogy ott végig így akkor
Aha, melyik zavar kevésbé, és utána volt az, hogy végig volt egy ilyen valami furcsa hang itt bal előre, és nem tudtam, hogy a kerék fog most kiesni, vagy van ott valami, ami még plusz. De lenyúlkálsz rendesen. És akkor lenyúltam, hogy van ott valami, és tényleg volt valami rádió mellett, ami ilyen fémesen így ütögette néha, és főleg a féktávoknál volt az egy nagyon furcsa hangokat eresztett, és lenyúltam, hogy ugye mivel aggódtam, hogy az utolsó féktáv előtt vajon így sörög valami, vagy már a fékből nincs semmi. És akkor rájöttem, hogy ott sörög valamit, tehát fék még talán lesz. Nagyon kemények vagytok. Urak, köszönöm. 220 km/h és végül 1:38.776, ami tényleg nagyon jó idő. Jelenleg best SUV, mert még nem volt másik, nem egy nagy feladat, de lehet, hogy sokáig marad is majd. Ezek voltunk mára, jövő héten Kakucs, de tartsatok majd akkor is velünk, és akkor egy hónap múlva, illetve a hónap végén érkezünk majd újra Balatonról is. Addig is kövessetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, találkozunk jövő héten. Sziasztok! Ezen a héten megint egy autó van mögöttünk, viszont megpróbáljuk rávezetni őt a legjobb elektromos időre, ha és amennyiben sikerül. Ez egy nagyon különleges jármű, ami mostanában nagyon megy, mindenki nagyon szereti, és nagyon új, ez a Hyundai Ioniq 5N. Progén Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatónk a sportruházat és a küzdősportok szakértője, a BP Fight. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lifetiming adásokról sem.